Sziasztok, The Simsologist vagyok, ez pedig itt a Super Sim Challenge nevű sorozatomnak a következő része, és az előző részben próbálgattuk fejleszteni a kis skilljeinket, megcsináltuk a gyűjtögetős életcélt, és teljesítettük a karácsonnyal kapcsolatos minden kívánságát nagyjának, illetve nem kívánságát, hanem a tradíciókat, azaz hagyományokat, és megígértem nektek, hogy ebben a részben tartunk egy vacsorapartit, és így is lesz, és ezzel teljesíthetjük a kajás életcél hátralevő egyetlen feladatát, remélhetőleg. Úgyhogy vágjunk is bele. Kivételesen emlékszem, mik történtek az előző részben, ugyanis most is az történik, ami elég gyakran előfordul, hogy egymás után veszek fel két részt, annak érdekében, hogy tudjak feltölteni videókat akkor is, amikor nincsen időm frissen felvenni dolgokat. Szóval, vegyük elő a telefonját, és mondjuk neki azt, hogy... hol is van... Jézusom, olyan béna vagyok, fingom sincs, hogy vagyis nem tudom, hogy a fingom sincs, az mennyire számít csúnyának, de fogalmam sincs arról, hogy éppen hol vagyok ebben a játékban. Olyan ritkán használom a mobiltelefonjait a szímeknek, hogy nem tudom, hogy melyik opció hol található. Na, rendezzünk egy dinner party. Lehet gold event. Igen, ez nem különösebben szavar, ne egyje lesz a rendezője ennek a dolognak. És kiválasztunk egy pár emberkét, akikkel jóban vagyunk, és nincsen semmi romantikus kapcsolatunk velük, mert nem szeretnék itt mindenféle bonyodalmakat. Na, akitől jöhet, vele már úgy békésen szakítottunk, új barátaink is megjelenhetnek itt. Mert nincs is túl sok élő ismerősünk, tök durva. Miért vagyunk romantikus kapcsolatban az egyik Mikulással? Meglepő módon három Mikulást is ismerünk. Ó, ennyi az összembi, akit hívhatunk, szóltok jó. A caterer nem kell, mert azok mi leszünk, és természetesen itthon tartjuk ezt a vacsora partit. Szóval, kezdjünk is bele. Gurmé kaját kell főzni. Szóval csináljunk egy... Úristen, makaron. Nem, csináljunk egy ilyet. Ez olcsó. Legyen family size, tökéletes. Gyerünk, negye! A parti ruháit nem változtattam meg, mert nem éreztem annyira rossznak így az előző részben. De lehet, hogy valami vacsora partisabb parti ruhát kellett volna választanunk. Oké, hívjunk mindenkit asztalhoz, mert ez a fő feladatunk magához a partihoz, és gyorsan főszünk valami újat. Wow! Egy darab dolgot teljesítettünk, és kapásból aranyat értünk el. Nos, én nem bánom. Biztos valamelyik trait segít nekünk ember. Lehet, hogy egy kicsit sok embert hívtam át, nem? Nem? Nem gondoljátok? Negye, mit csinálsz? Hol vagy? Negye, ne egyél, nem eszünk. Le fog járni a parti. Azt hittem, már a kaját csinálod. Szóval, Kuka Gurmé, miért kezdjük előről? Family size, tökéletes. Lehet, hogy party size-ot kellett volna csinálni, és akkor az emberek nem a hűtőből veszik a kaját. Vegyünk még egy hűtőt. Úgy érzem, ez az egyetlen megoldás. Tudjátok mit? Túltoljuk az egészet. Jézusom, de furia Builded by Mood zene. Na, így most mindenki elérheti a számára szükséges ételt. Chipset is tudunk csinálni, azt gondolom nem tart sokáig megfőzni idézőjelben. Jó, akkor vegyünk innen. A Coco Gourmet Meal. Please, emberek, hagyjátok, hogy hadd használjam már az egyik hűtőt, jó? Van négy hűtő, oké? Okay? Léci. Köszi. Nagyra értékelem. Meddig tart még a buli? Két órán át? Aj, nem leszünk kész. Negyel, szedd össze magad. Megcsináltad a másodikat? Nem. Úristen, ez nagyon stresszes. Coco Gourmet Meal. Garlic noodles. Csináld már. A chips elkészült, amúgy csak nem számított.
főzésnek? Nem is készült el. Megye, mi a bajod? Legközelebb, ha ez nem sikerül, akkor az adott parti előtt előkészítem így a kajákat, mint most itt ezt a chipses deszkát, és úgy fogom megfőzni, mert láthatóan nem elég 4 hűtő a házba. Vagy csak egy darab embert hívok át, és ő remélhetőleg el lesz a kajájával. És nem lesz probléma. Gyerünk, Nadja! Csináld meg! Csináld meg! Úristen, még mindig csinálod. Bakker, bakker, készülj már el vele! Nadja, nem érdekel a só, csak főzd meg! Ne menűzz! Légy szíves, már csak... 13 perc! Öntsd már ki, öntsd már ki, öntsd már ki! Jézusom, meghalok. Ez az, kérem szépen... Ilyen egy elégedett fej. Na jó, nem. Nagyja, vágd már valami rendes képet. Nagyja nem tűnik elégedetnek a sikereinkkel. Na nem baj, én az vagyok. Sikerült! Hál' Isten. Oké, még popularity-nél szerintem nem csináltunk még mindent. Ja, ezt nem csináltuk. Úgyhogy most partizni fogunk nagyon-nagyon sokat. Tudjátok mit? Remélem, hogy ez számít most, ez az arany. Ha véget ér ez a buli. Ez az! Ah, nagyon-nagyon hatékonyak vagyunk, skacok. Elnézést ezért a bína öröm ünnepért, de én nagyon-nagyon elégedett vagyok. Mindig nagyon elégedett vagyok, ha sikerül valamit elérnünk a játékban. És miért van itt ilyen sötét a konyhában? Tuti raktam oda a lámpát, jött valami kleptó és ellopta. Na jó, majd jobban ki kéne világítani ezt a helyet. Jöhet a kövi parti? Igen! Azt mondják az emberek, igen, nem megyünk a ruinhoz. Mi? Azt a masterpiece. Úristen, azt hittem, már szülinapja van. Egyébként hamarosan szülinapja van, szóval nagyon félek attól, hogy elfelejtem és megöregszik. Na, kell még egy social event. Ami legyen mondjuk egy házi buli. Lehet, hogy most már eladhatjuk a hűtőket, nem gondoljátok? Így. Oké. Okay. Nem csináltunk még birthday party-et, ezt nem fogjuk megcsinálni. Csináljunk egy jótékonysági bulit, én ebben benne vagyok. Ne hívjunk annyi vendéget. Oké, ennyi vendég tökéletes lesz. Egy mixológust hívunk. Legyen ő. És... van elég kaja a házban, szerintem. Jó, hívunk egy entertainert is, miért ne? Tudjátok, mit legyen ez a néni, vele is jobban vagyunk. Király, lehet itt. Gyertek, emberek, jótékonykodjatok. Úristen, kicsit nehéz lesz ezt teljesíteni. Beszélgetni kell itt is. Adományokat gyűjteni. Én magam nem tudok adományozni. Jó lenne. Mert odaadnám azt a 10 000-et simán most, csak hogy... Visszautasított. Nem utasított vissza? Mi van itt? Nem adott. Jó, akkor nem beszélünk veled tovább. Szégyeld el magad. Adományoz a Notre Dame felújítására. Na jó, nem, arra már nagyon sokat adományoztak, úgyhogy nem szükséges. Tudom, hogy mondjuk célszerű lenne a kicsi adománnyal kezdeni. Valaki adomány... 2000-et már gyűjtöttünk, tök király. Eat something, tök jó, socialize with guests.
Hú, nagyon hangos a szórakoztató emberke, és közben megfagyott a játék. Remélem visszajön. Ah, visszajött. Szopi. Szóval, tőled már kértünk? Nem. Kérünk egy nagyot. Kérünk egy nagyot. Tőled is. Adtak? Adjál, néni. Ez az 4000. Így kell esélni. Beszélgessünk akkor veled. Thank for coming. Thank for coming. Jersey Green. Thank for coming. Request a large donation. Supi. Tell stories. Tell a funny story. Thank for coming. More choices. Friendly. Ó, végül is elértük már az ezüstöt. Szóval jók vagyunk. Nem tudunk több sztorit mondani neki? Én nem látok semmi ilyet. Jó, akkor meséljünk valami vicces történetet ennek az emberkének, Fanny. Ó, nem is ismerünk? Te ki vagy itt? Na, nagyja, haladjunk. Légy szíves. Kérj adományt, Léci. Úgy most. És menj, na, mondjunk egy tömegeket kielégítő történetet gyorsan. És te is adhatnál amúgy adományt, csak úgy szólok. Hello? Gyerünk, emberek! Mik ezek a pína ikonok amúgy? Ezek tök gagyik. Szerintem. Ha-ha-ha, jébsz. Nagyon örülnek a fejüknek. Próbáljuk újra. Request a large donation. Ez az. Oké. Okay. My choice is funny. Tell a crowd-pleasing story. Gyerünk, nagyja, menni fog. De ez... See funny faces, listen to engaging story. Úgy tűnik, egy kicsit beakadt a játék, és mindenki velünk akart foglalkozni, ezért felhalmozottak itt ezek az interakciók. Mondjunk egy másik történetet akkor. Vagy ne annak a bácsinak. Legyen csak egy sima funny story. Oké, okay, ezek szerint nem jött össze. Milestone complete! Oh, még van egy szint. Silver on three throne parties. És menjünk 5 különböző helyre. Ilyen eseményekre. Nos, ez nem fog bekövetkezni mostanában. Mit kaptunk ajándékba? Ez a kérdés leginkább. Kaptunk egy ilyen trófeát, ami tök jólnak tűnik. Úgyhogy valahova kiállítjuk a kis házikónkba, ahol van hely. Mondjuk a bárpulton nem néz ki olyan elegánsan, hová rakjuk. Oda a többi trófea mellé, szuper. Van egy kávéfőzőnk. Úgy tűnik. Ezt kidobjuk, meg van egy ilyenünk, szerintem erre sincs szükségünk, úgyhogy kidobtuk. Elég koszos lett a bár, szóval most, hogy ennyi partit tartunk, végre újra van feladata a battlernek, és így gyorsan eladogatom a dolgokat. Tudom, hogy eladjam-e őket, vagy bearassam az összeset. Most már eladjuk őket, csak hogy egy kicsit fejlesszük a gardening skillünket, mert az nagyon-nagyon fontos lesz számunkra később. Hello, hello, lehet ivolvani egy pár növényt.
király, nice, Koliri. Nos, az nem excellent. Pedig nekünk az kell. Szóval, megnézzük, hogy lehet-e már őket trágyázni, nem lehet, szóval menjünk vissza a házba. Valaki itt hagyta a szemetet. Ez nem szép. Megdicsérjük a butlert, vagy elküldjük aludni. Vagy egyik sem, mert nem engedte, hogy rákattintsunk. Jó. Olvassunk könyveket, mit szóltok hozzá. Read Herbalism. Ez a legizgalmasabb programunk esténként. Nagyjával, hogy ezt a kis kotyvasztós könyvet olvasgatjuk. Very confident. Legyen nagyon elégedett a kis jótékonysági partiával, úgy tűnik. Jobb lenne, hogy a fókuszált lenne. Én ennek jobban örülnék, de hát ki vagyok én, hogy panaszkodjak a pozitív hangulatára. És egyébként dolgozunk még, nem? Vagy nem, most nem vállaltunk semmilyen munkát, hogy tudjunk koncentrálni. A nyaralós életcélokra viszont nem tudom, hogy vállaljunk-e közte munkát. Mert ugye megint akarunk majd visszamenni. Tavasszal, ami már nincs olyan messze. Úgyhogy talán nem éri meg. Gyerünk, negye. És lehet, hogy majd most valami életcélhoz kötődő munkát fogunk választani. Viszont miután azt kimaxoltuk 10-re, én úgy gondolom, hogy választunk egy freelancer karriert, ami a mostani frissítéssel érkezett, és azt csinálhatjuk úgy is, és maxolhatjuk ki úgy is, hogy... ez ki ez itt? Szóval kimaxolhatjuk úgy is, hogy közben nyaralunk, mert azt bárhol lehet csinálni. Paparazzi New Year's Eve. Annyira nem vagyok. Hé! Fókuszáltak vagyunk. Gyorsan, gyorsan, read. Hol van a Herbalism 3? Hova raktad, negye? Fakker, hol van? Az eszköztáradban? Mondd, hogy az eszköztáradban van. Nice. Negye, bakker, hol olvastad? Itt olvastad. Reread. Gyorsan. Megjött a Taki bácsi, most végre van munkája. És megdolgozhat a pénzéért. Hey, I heard you became friends with Cargo. He's pretty cool. Jó, ennek örülünk. Ilyen gyorsan elolvastad? Azt hittem. Szia bácsi, köszi a segítséget. Ne rázd ennyire magad. Nem keresünk párt. Már bekapcsolom, hogy olvassál még egyszer, mert úgy érzem, hogy ez az egy darab olvasás nem lesz elég arra, hogy felmenjen a skillünk. És ez már a maximum lesz? Most 9-esen vagyunk? Nem, még csak 8-asan, szóval még 20 év. Mire ezzel elkészülünk. De ha láttatok az előző részt, akkor tudjátok, hogy a főzőcskézéssel már, mint az ilyen kis főzetek főzésével, sokkal gyorsabban ment fel a skillünk, fejlődtünk, vagy 2 nyártasságpontot azzal a 4 főzéssel, vagy 3-mal. Style influencer. Most még nem. Most még ezt skippeljük, ezt a lehetőséget. Viszont nincsen több gyógynövényünk, úgyhogy el kéne menni újra Granite Falls-ba, hogy egy kicsit gyorsabban fejleszthessük ezt a skillt. Nem tudom, meddig lehet ebből a könyvből skillt szerezni, tehát meddig tudjuk fejni a tudást belőle. Remélem sokáig. Miért érzed rosszul magad? Szemetes környezet. És egyébként miért mondta azt a Taki bácsi, hogy ő már a készen van? Nem úgy néz ki ez a pult, mint ami készen lenne. Gondoljátok, és úgy tűnik nem lett itt eladva az összes növény. Lehet, hogy nem is kattintottam rá. Mit csinálsz, negye? Nem hiszem el, hogy kivized magaddal oda a könyvet. Milyen szép a padló. Király, legalább a kertészkedés jártasságunk az fejlődött. Oké, olvasd csak áldogálva a kertben. Miért is ne? Egészen nyug is lehet. Kicsit éhesek vagyunk. 9-es szint, ez az.
És visszatért a fókuszált hangulatunk, szóval gyorsan újraolvasok amúgy. Nadja milyen céltudatosan néz az emeletre, hogy ő arra halad, és kitűzte maga elé. Gyerünk, Nadja. Hogy állunk a media production skillünkkel, mert azt is kell fejleszteni amúgy, dancingelni is kell. Oda már mondjuk nem kell sok. Azt hiszem, hogy az csak egy ötös szintű. Ötös szintű, vagy hát ötszintes képesség. Handinessre is lenne szükségünk, logikára, mischiefre, úristen, fotografi. Kicsit el vagyunk maradva. Rocket Science, Vampire Lore, azt is elkezdtük így olvasgatni könyvekből, ha minden igaz. Wellness. Egy kicsit el vagyunk maradva a skillekkel egyébként az életcélokhoz képest. Hova mész? Mit csinálsz? Szabad ilyet? Olvas. Mondjuk lehet, hogy kezdesz éhes lenni. Tök vicces, ahogy Nadja végigolvassa a könyveket az összes ülőhelyen a házában. Minden egyes ülőhelyet kipróbál és tesztel, hogy elég kényelmesen egy hosszú távú olvasáshoz. És ráadásul ebbe a felírójába teljesen beleolvad a környezetébe, és tök idegesít, hogy a szimek nem veszik le a hideg öltözetüket, mikor bemennek a fűtött házba. Szóval outfits, change outfit, vedd fel mondjuk ezt. Légy szíves. És olvasd újra a Herbalism Skill harmadik kötetét. Tök jól néz ki ebben a fekete fotelben, ebben a piros pulcsiában. Ha ezt elolvastad, utána lehetsz, jó? Jó, Nadja? Már láttátok, nem gyűjtött skillt. Próbáljuk még újra. Azt mondtam, ehetsz, de akarom látni, hogy gyűjtesz a skillt belőle. Nem. Bakker. Így minden kétséget kizárólag muszáj lesz újra főznünk valami dezodort, vagy ilyesmit. Úgyhogy meg kell várnunk, hogy beköszöntsön a tavasz. Ami hamarosan itt lesz, szóval valószínűleg a következő részben elutazunk. Illetve lehet, hogy tartunk most még gyorsan egy partit, hogy elünk idővel, talán még belefér. Plan a social event. Spooky party? Nem, legyen egy house party. Mi vagyunk a hostok, vendégek, mindenféle barátok. Milyen hosszú a nevek is a fér. Jó, ti, gyertek. Super entertainer, jöhet. Mixologist jöhet. Caterer nem kell, van elég kaja. Flirt. Hú, jó. Thank you for coming. Thank for coming. Thank for coming. Igazából nem kell mindent megcsinálnunk, csak szocializálódnunk kell, így is kapásból bronz. Bronz partival kezdünk, szóval. Még a végén ki is nyírunk valakit, és ez tök jó lesz, mert akkor jön majd a kaszás, akivel beszélgethetünk a grilled cheese-ra. Ez a srác elég fehér, de szerintem még nem azért fehér, mert megfagy. Éppen. Enthused about vampires, mert miért nem? Ask about food, nem. Oh, negye. Szerintem nem úgy kell közlekedni a lépcső közelében, de mindegy. Ask about food, miért ne? Hug fan. Thank for coming. A
aztán majd táncolgatni kéne az emberekkel, get to know. A discuss logic puzzles, miért ne? Brighton Day. Nagyon hangos a szórakoztató emberke, halljátok? Itt vagyunk tök messze, és hallom, ahogy üvölt. Hol vagy, nennye? Itt vagy. Nem tudom, horrifying joke, miért ne? Hol vagy, nennye? Oké, okay, beszélges ezzel a nénivel akkor, thank for coming. Kettő mixologistünk is van? Ja, nem. Nem tudom, mi történt itt, hogy miért ennél a pultnál topzódtak. Jaj, megint elvesztettem nagyját. Oké, okay, megjött. És úgy látszik, hogy kéne valami zene kép, hogy tudjanak táncolni ezek az emberek. Fönt van, nem? Vettem nekik? Nem. Nekik? Nagyja egyedül, akik szóval neki. Vegyünk akkor egy... egy ilyet. Valami menőt. Ez tökéletes lesz, most ide pakolj. És azt mondjuk, hogy listen to hip-hop. De mint hogyha szükségünk lenne rá, szóval igazából nem tudom, hogy miért töröm magam. Figyeljetek. Rendezhetünk még egy partit. Plane social event. Ezt most valahova máshova fogjuk szervezni. És akkor nem kell két, tehát nem kell akkor 8 partit rendeznünk. Elég lesz 5-5, remélhetőleg. Legyen egy... hát wedding nem lehet, charity még lehet, mondjuk toddler playdate-en sem nagyon tudunk tartani. Legyen egy fan meet and greet. Mi vagyunk a celebrity-k, és vicces, hogy mi hívjuk meg a fanjainkat. Lehetőleg az élőket hívjunk. Okay, elég lesz. Mixologist jöhet, annyi pénzünk van, mint az állat, nem fogjuk észrevenni. Legyen... melyik városba lakunk most? Tök mindegy. Múzeumban legyünk. Nem, az tök béna. Valami lounge-ba. Ez jó lesz, az a szem Brindleton Bay-ben van, de nem biztos. Töltőképernyő, yay! Kicsit most belassult a gép, illetve a játék. Néha lassan forog ez a kis zöld bigyó, és az általában engem nagyon szokott idegesíteni, mert azt jelenti, hogy addig gondolkozik a gép. Oké, okay, itt vagyunk, nagy a tömeg, socialize with fans, ask about food, tell unbelievable story, köszönjük meg, hogy eljöttek. Csá, emberek, közé, hogy itt vagytok. Engedjétek meg, hogy arany legyen ez a kis partim. Ez partinak számít? Jézusom, lehet, hogy nem. Discuss interests. Jézusom, nehogy beájulj. Egyébként továbbra is láthatjátok valószínűleg az embereiteket a játékomban. Végül is ez mindenképpen teljesülni fog, de partinak ezt nem annyira mondanám, szóval majd kiderül. Sign autograph. Ezzel a nénivel is beszélgetünk. Hug fan. Hug fan. Kidőlt. Úristen, annyira visítanak. Még jó, hogy nem vagyok híres. Nem bírnám. Ez egy picture together, miért ne? Hey, miért futtok el? Oh. Hello. Szerintem erre semmi szükség, jó? Tudjátok mit?
menjünk ide vissza. Beszélgessünk ezekkel a paparazzikkal, akik mindjárt meg fognak fagyni. Take selfie with fan. Na csak sikerül összehozni ezt a partit. Vagy hát még nem tudjuk, hogy party-e. More choices? Friendly. Legyen friendly introduction. New quirk, no touching. Ne! Jó, arany, szupi. Ending early. Nos, ez nem számított partinak ezek szerint. Viszont most csak hazamegyünk, mert már lassan lejár az idő, amit ezzel a résszel tölthetünk, úgyhogy el is köszönünk tőletek, ahogy negyed sikeresen hazavittük, és folytatjuk szerintem ezt a partizási dolgot, mert egyszer ezen is túl kell lenni. Illetve, amint beköszönt a tavasz, el fogunk utazni újra Granite vagy Granite Falls-ba. Szóval izgi dolgok jönnek, vannak tervek bőven, és remélhetőleg azon is túl leszünk, mert utána Jungle Adventure Game Pack-kel érkező Salvadorába is kell utazni, mint ilyesmi, szóval... Igen. Nagyon-nagyon boldog most. Meg a kertészkedés karriere, skill-el is sokat kell foglalkozni, főleg az életcéllel, szóval lesz dolgunk még bőven, korán sincs vége ennek a sorozatnak. Tartsatok velem legközelebb is, de addig is legyetek jók. Sziasztok!